Siettem, ahogy csak tudtam. Hogyan történt? Nem is tudom. Csak pár mozzanatra emlékszem. Jól van. És azóta? Azóta várok. Mit mondtak? Megtudtál valamit? Semmit. Megvolt a röntgen, és nem mondtak semmit. Semmit. Kiküldtek. Megvolt a röntgen, és egyszerűen kiküldtek. Ki? De valami érzéstelenítőt kaptál, nem? Valami bogyót? Nem. Nem mondtak semmit, nem adtak semmit. 3/4 órája hívtál. 3/4 órája hívtalak. Ön még mindig egyértelműen itt van. Hogy tessék? Sajnálom. Minek van itt? Kristálytisztán, valamint érthetően elmondták, el van törve a lába. Mit akar itt törött lábbal? Szilánkosra tört lábbal. Menjen innen! Bocsánat. El van törve a lábam? Nem mondták. Nem. Ne hazudjon! Egyértelműen elmondták, csak ön nem volt ott. Már elnézést, mégis miért nem gipszelik be, ha el van törve? Minisztérium előírás. Menjenek kórházba. Csak hagyják itt a kerekesszéket, azt nem vihetik el, mert biztosan nem fogják visszahozni. Beszélni akarok az orvossal, aki a röntgent csinálta, hogy konzultáljon velünk a beteg állapotáról. Teljességgel kizárt. Teljességgel. Önnek nyilvánvalóan nincs jogosultsága belépni ezen az ajtón. Előírás. Menjenek innét, ez szemlátomás, csak egy rendelő, és nem tudok olyan ellátást biztosítani, mint amilyen szükséges lenne. Menjenek el egy kórházba. Nincs autónk. Hogyan menjek kórházba? Hívjunk mentőt? Minek néz engem? Mit tudom én, hogyan menjen? Hívjon mentőt, ha akar, de úgysem fog kijönni. Mert már félreérthetetlenül orvosi ellátásban részesült. Önt megröntgenezték. Nem jön mentő, mert látta orvos. Akkor hívjunk betegszállítót. Remek ötlet. Persze hívják, csak ne itt várjanak rá, mert határozottan zavarják a többi beteget. Elnézést. Mennyi idő, mire ide ér? Alig 5-10 óra. Ha egyáltalán elindul. De mindenképpen kevesebb, mint nyugdíjig. Bocsánat, de akkor hogyan menjek kórházba? Milyen kórházba? Doktor úr, elnézést kérek. Doktor úr, Doktor úr, ha lenne egy persze, bocsánat. Nem akarom zavarni, csak szeretnék kérni. Doktor úr, kérem, hát... Kérem. Kérem. Tárgy, Akár. minden, ami nem üveg. Pontosan. Újra és újra. Még egyet. Kész. Fogalom? Mondjuk. A periódusos számrendszer minden harmadik eleme. Tűpontos, doktor úr, határozottan tűpontos. Jobb kéz orsócsont, bal lábfej középcsont, mindkettő törés. Az igen? Ne haragudjon, el van törve a kezem? Nem mondták. Pedig sajnos nem. Ne hazudozzon, most mondták. Röntgen. Talán egy órája csinálhatták. Egy rendelőintézetben. Lelet, önöknél van? Nincs önöknél. Nincs lelet, nincs vizsgálat. Nincsen nálam, elnézést kérek, nem adták ide. De hiszen honnan tudja, hogy mi van eltörve? Mert én láttam a leletet. Akkor minek van rá szüksége? Hát nekem nincs rá szükségem. Magának van rá szüksége. Ez esetben talán, ha maga látta és tudja, min van eltörve, lehetséges, hogy begipszeljenek. Bármi lehetséges. Remek. Akkor ez el van intézve. Gipszeljék be. Kizárt! Kizárt! Nem szabad! Tilos! Tilos! Ez előírás! De hát ez képtelenség. Azért jöttünk ebbe a kórházba.
menő. Iván, A legjobb napot kívánom. Itt, csak úgy, tolószékben. Ismeri? Persze, a lányomat tanítja zongorázni az iskolában. Mi történt magával? hogy mi történt, nem is tudom, olyan homályos. Talán agyrázkódásom lehetett, mert olyan, mintha egy régi emlék volna, pedig csak ma reggel történt. Bicikliztem munkába menet, aztán mi is történt? Eltört a csuklóm, és a lábfejem, vagy a lábfej közepen, vagy micsodám. Furcsa, mintha lüktetne a fejem, ha a balesetre gondolok, és elkap az ijegység. Értem már. Ne erőltesd, biztosan nem tesz jót. Majd eszedbe jut. Már ezért kevésbé értem, hogy miért éppen itt van. A traumatológiára kellene mennie. A lényeg, hogy ne is próbálkozzon, mert az itteni orvos csak helyettesít. Helyettesít. Igen. Már akkor is helyettesített, mikor még nem volt kint. Valójában mikrobiológus. Ne haragudjon, Iván, de nem mikrobiológus. Nem, mikrohullámú sütők szaporodását kutatja. Izgalmas egyébként, amiket mesélt, ezek a gépek régiben szimbiótaként az emberi társadalom alsó rétegével végezték el a szaporodást. Ma meg már ezt is más gépek végzik természetesen. Évekkel ezelőtt, mikor még volt kávéfőzőn, kezdett bele Iván, ebbe az innovatív... kérlek, mutasd meg, hogy hol van a baleseti sebészet. Kérlek, vigyél minket a traumatológiára. Doktor úr! Egy Minotaurus morog. Léptei döngetik a földet. Elhalkul. Patakcsorgás. Hirtelen tucatnyi állathang csendül fel, hörgés, süvítés, károgás, brekegés, nyávogás, csúszómászó cizegése. Biztonsági őr érkezik, 2 nő be, biztonsági őr ki. Fázol? Nem. Csak jó lenne már hazamenni. Nem akarok sokat várakozni. Akkor bekopogok az ajtón. Én sem akarom, hogy sokat várakozz. Hát, ha tudnak valami újat mondani, vagy végre tesznek is valamit. Mi van, ha már mondtak valamit? Csak nem voltunk ott. Butaság. Begipszelnek, aztán irány haza. Beteg szabadságot jelentesz, és egyben levelálsz egy sorozatot. Hm? Nem kell felállnia. Aki nem áll fel, az könnyebb műteni. Jobb kéz, orsó csont. Bal lábfej középcsont. Mindkettő törés. El van törve a kezem és a lábam. Már mondták. Gratulálok. Részvétem. Röntgenlelet. Bizonyára ön már látta. Valóban. Szilánkos. 3 vagy több darab. Nincs rajta mit szégyelni. De miért kellene szégyelni? Minisztériumi előírás. Bocsánat, be fog gipszelni? Megtehetném. De... Menjen ki! Tessék. Menjen ki!
Várjunk! Várjunk! Valami nincs rendben. Önnél van a röntgenlelet? Elnézést! Nincsen, nem adtak. Ne beszéljen! Jöjjön be! Önnél van a röntgenlelet? Nincsen nálunk, nem adták oda. Jaj! Mit jaj? Ne jajongjon, beszéljen értelmesen. Kellenének! Mi az, hogy kellenének? Már elkezdte a gipszelést? Azt még éppen nem. Rutinvizsgálatot tartottam. Minisztériumi előírás. Elegem van a maguk minisztériumi előírásaiból. Itt vagyunk már, Ki tudja mióta. ki tudja mióta, és csak küldözgetnek egyik helyről a másikra. Önök nem adták oda azokat a